Szent László elestének a 30. évfordulója alkalmából kétnapos megemlékezést tartottak a településen. A falut 1991 nyarától november végéig 152 napon át ostromolták az úgynevezett jugoszláv néphadsereg egységei és a szerb martalócok. A település ostroma Vukovár eleste után még hevesebbé vált. A faluházait szinte földig rombolták, a református templom is erre a sorsra jutott. A maroknyi, főként helyi magyarokból és horvátokból álló fegyveres csapat az óriási túlerővel szemben 1991. november 24-ig tudta tartani állásait, de tovább már nem. A még ott maradt lakosokkal együtt kénytelenek voltak elhagyni az Árpád-kori falut. Szent László ostroma 48 halálos áldozatot követelt, 18 személy hollétéről pedig a mai napig nem tudni semmit. Emléküket a falu központjában felállított emléktábla őrzi, melynél a helybéliek és az áldozatok hozzátartozóival együttérzők rendszeresen leróják kegyeletüket a tragédia évfordulóján. A novemberi megemlékezés időről időre egyre több résztvevőt vonz, és már évek óta részt vesz rajta Tomo Medved miniszterelnök helyettes, a horvát honvédőkért felelős miniszter is. A tárcavezető az idei kétnapos megemlékezésre is ellátogatott, ahol Jankovics Róbert parlamenti képviselővel vett részt a kivonulás előestéjének 30. évfordulóján szervezett gyertyagyújtáson a horvát honvédők parkjában. Iskazujem veliko poštovanje svim dobrim ljudima koji su branili Laslovo i Hrvatima i Mađarima u zajedništvu. Kao što su živjeli stoljećima, tako su jedinstveno stali u obranu svoga Laslova uslijed velikosrpske agresije. I to je najsnažnija poruka zajedništva hrvatskog i mađarskog naroda. I dužnost nam je prenositi na mlade naraštaje tu snagu zajedništva koje smo imali u najtežim danima novije hrvatske povijesti, pronositi je na generacije koje dolaze, da se nikad ne zaboravi koliku žrtvu smo podnijeli, koliko zajedništvo smo imali u najtežem vremenu i da na taj način nastavimo i izgrađivati nadalje Hrvatsku onako i sa onolikom ljubavi sa kakvom su je hrvatski branitelji branili u Domovinskom ratu. Az, hogy ma itt lehetünk, annak a bizonyítéka, hogy a szentlászlóiak áldozata nem volt hiába való, mondták a megemlékezésen, melyen Szent László védőinek a bátorságát és példamutatását emelték ki, mely iránymutatóul szolgálhat a most élők és a fiatalabb nemzedékek számára is. Ez az óriási áldozat, amit a szentlászlóiak meghoztak a független Horvátországért, tehát 48 személy, aki vagy legyilkoltak, vagy még ma is nem találjuk. Egy olyan áldozat, amely azt is bizonyítja, hogy ez a magyar közösség, főleg a szentlászlóiak mennyire saját hazájuknak érezték Horvátországot akkor is és ma is. És mindannyian, akik ma képviseljük ezt a közösséget, bármely szinten, az a feladatunk, hogy ezeket a célokat, ezeket a feladatokat, ezeket a jövőképeket képviselni tudjuk, és hogy a Szent László, ahol ma élünk, olyan Szent László legyen, mint amilyennek azok a honvédők, akik 91-ben védték, azok a honvédők, akik ma is itt vannak velünk, szerették volna. A helyi honvédők egyesülete egy emléktáblát emelt a jugoszláv néphadsereg és a szerb szabad csapatok gyűrűjéből való áttörési pontnál. A megemlékezés másnapján ennél a pontnál gyülekeztek az emlékezők. Most az idén kerek 30 esztende, hogy történt a Szent Laszlói védesség, aki 152 napot kitartott. Az utóbbi 4 napban Gyűrűben voltunk, és most itt vagyunk a helyen, ahonnan indultunk ki a Gyűrűből. Ha belegondoljunk, hogy 48 halott van, ha belegondoljuk, hogy még 15 este nincsen, amit keresünk, hát 30 esztendeje, úgyhogy mi a Horvátországnak megcsináltak, amit kellett megcsinálni abban az időben, és nem volt egyszerű.
Az emlékezők menete az egykori áttörési ponttól a Horvát Honvédők parkjában található emlékmű felé haladt. Sokan gyűltek össze, és a szentlászlóiak bíznak benne, hogy ez az elkövetkező években is így lesz, hogy minél több emberben tudatosuljon Szent Lászlónak a honvédő háborúban jutott fontos, de sajnos szomorú szerepe. Ma azért indult a menet, mert 30 évvel ezelőtt, mikor gyűrűbe fogták Szent Lászlót, a szerb és a csetnik agresszor, akkor a Szent László védőknek nem volt más, hanem kivonulni a faluból, szóval a gyűrű áttörésre, és onnan a helyről indultunk ki a településről, és kerestük a szabadtért Eszék felé. Ott vittük ki a sebesülteket, és az idősebbeket is, azon arról a helyről indultunk is, szerencsére sikerült is Eszékig oda jutni. A földig rombolt falu újjáépítése 1998-ban kezdődött, 2000 végére pedig már a lakosok nagyobb része is visszatért. Mára itt is győzött a megmaradás és az élni akarás ösztöne. Újjáépültek a házak, az iskola, a kultúrotthon, újjáépült a közösség is, de a történteket nem felejtik. Ez volt az első hely, ez a kis park, ahol most is összegyűltünk, ahol megemlékeztünk. Még most is itt talad az első emléktábla azoknak az emlékére, akiket itt kivégeztek, akik nem tudtak kimenekülni a faluból, és mind utána már elkészült ez a nagyobb emlékmű mindazoknak a tiszteletére, akik életüket adtak Szent László védelmében. A szentlászlóiak helytállásának és áldozatainak emlékéhez méltó volt az idei megemlékezés is. Az elesettek hozzátartozói, egyesületek képviselői, járási és önkormányzati tisztségviselők sorra helyezték el az emlékezés koszorúit, és gyújtottak mécsest az elhunytak és eltűntek tiszteletére, akik nem akartak mást, csak szabadon és békében élni szeretett falujukban.